piros, utána narancssárga, citromsárga, és ilyen színátmenetes. Vas Albert egyik meséinek világa ihlette meg Horváth Viktóriát, az egyik Bonyhádi általános iskola diákját. Idén is megszervezték Bonyhádon a Vas Albert születésének évfordulója alkalmából szervezett rajzversenyt. Az erdélyi író-költő elolvasott műveihez kapcsolódóan kellett elkészítsék rajzaikat a tanulók. Második osztályos kora óta jár grafikára a Petőfi Sándor Evangélikus Gimnázium egyik tanulója. A rajzversenyre már konkrét elképzeléssel jött. Amikor már fölkel a nap, az nagy sötét semmiben azt akarom lerajzolni a fákat, az állatokat és a sziklahasadékot. Itt lesz a nap, itt még látszik a sötétség, amit a nap úgymond beborít, itt meg lesz majd a sziklás, és szóval az állatok állnak majd fönt. 112 évvel ezelőtt, hát ez ugye nagyon hosszú idő, pont ezen a napon, január 8-án született meg Vas Albert. Itt egy 500 kilométerre innét, Erdélyben, a Mezőség nevezetű tájegységen. Az erdélyi íróköltőt a Magyar Értékközpontú Irodalom egyik képviselőinek nevezte Szabó László, a Vas Albert törzsasztal egyik alapító tagja. Szerinte fontos, hogy a gyerekek már kisebb korukban is találkozzanak az író munkásságának hagyatékával, részletes tájleírásaival. Kiválasztunk egy mesét és egy mondát. A mesét azt Vas Albert Erdők könyve és tavak könyve című mesegyűjteményéből, a mondát pedig szintén Vas Albert válogatott mondák és népmesék című kötetéből. És hát ez utóbbi, a monda, ez inkább a nagyobbaknak való, a mese, az erdők könyve és a tavak könyve gyűjteményből pedig a kisebbeknek. Ezeket a meséket és mondákat Vas Albert tulajdonképpen a saját fiai számára írta. Ezeken keresztül próbálta őket bevezetni a természet világába, illetve hát a magyar mondakincs világába. Régóta, amióta felállítottuk itt a művelődési ház előtt álló szobrot, ez 2005. január 8-án volt, azóta folyamatosan, hát ilyen küldetés tudatból, vagy nem is tudom minek nevezzem, ápoljuk Vas Albert irodalmi hagyatékát. Szóval Vas Albert talán abba a sorba illeszkedik, mint Jókai Mikszát, tehát egy ilyen valódi, kicsit romantikus, kicsit realista regényíró, és én úgy szoktam fogalmazni, hogy a magyar értékközpontú irodalom képviselője, és hát nem árt ezt a érték közvetítést minél korábban elkezdeni, tehát ezért tartjuk fontosnak, hogy a gyerekek is a maguk módján találkozzanak ezekkel a mesékkel, rajta keresztül azzal az értékközpontú gondolkodásmóddal, amit Vas Albert képvisel. Úgy tudom a szervezőktől, hogy 100-an jelentkeztek. Ez talán a tavalyhoz képest egy kicsit visszaesés vagy visszalépés. Hát igazán nem tudjuk az okát, de tavaly már felmerült egy olyan probléma, hogy a pedagógusok leterheltsége miatt hát egyre nehezebben megoldható az, hogy az iskolából lekísérjék a gyerekeket ide a művelődési házba. Fölmerült annak a gondolata is, hogy esetleg mi költözzünk ki az iskolákba, és ott történjen meg ez a rajzolás, de én hát úgy gondolom, hogy ennek azért van egy külön varázsa, hogy nem a megszokott tanuló környezetükben, hanem egy másik helyszínen kicsit kirugaszkodva a mindennapok taposómalmából itt alkossák meg ezeket a gyönyörű szép rajzokat.